köszönjük a De Agostininek, hogy támogatta ennek az epizódnak az elkészítését. Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában, egy újabb keleti klasszikust mutatunk be nektek, a Púpos Wartburg után most annak utódját, a 353-ast. A 353-as szériát a Wartburg 1966-ban, mint a Púpos Wartburg utódjai mutatták be. Egészen a berlini fal lebontásáig gyártották őket, amikor is az ő szerepüket az 1.3-asok vették át. Ezek az autók már sokkal szögletesebb, kockább megjelenést kaptak, mint a korábbi púpos széria, ami annak tudható be, hogy könnyebb volt őket tömegtermelni, és olcsóbb is volt az előállításuk. Ráadásul maga a gépesítés is egyszerűbb folyamat volt. Ennek a 353-as szériának 2 fő változata volt, ezek a 4 ajtós limuzin és 5 ajtós kombi változatok voltak. Ugyanezeket az autókat nyugaton Knight, vagyis lovag néven forgalmazták, és sokkal olcsóbbak voltak, mint a kisebb vetélytársaik. Míg mondjuk egy ilyen Wartburg az 1970-es években Angliában 650, a kombi változata 750 fontba került, addig egy Mini az már majdnem 1500-1600 fontba is kerülhetett. Tehát jóval olcsóbb volt nála, és sokkal tágasabb családi autó is volt. Erőforrás tekintetében a W353-as Wartburgokat egy kétütemű, 3 hengeres, 1000 köbcentis erőforrással látták el, ami 50 lóerő leadását tette lehetővé. A széria érdekessége, hogy a hűtőt nem ide, az autó orrába, hanem a motor mögé helyezték el. Mivel ez egy kétütemű motor, ezért a benzinbe külön olajat is kell keverni. A gyári ajánlás szerint az arány 1:50-hez lenne, viszont, ahogy megtudtuk, a tulajdonos ennél a példánynál 1:40-hez és 1:33 arányban szokta keverni. Maga az autó utastere egészen tágas, sőt az ülései kifejezetten kényelmesek is. A műszerezettségek elég alapnak számított, ez ki is merült többnyire a sebességmérőben, viszont a tulajdonos ehhez egy KMG után gyártott műszert is vásárolt, ami annyit jelentett, hogy leolvashatjuk a fordulatszámot, az üzemanyag szintjét és az üzemi hőfokot is. Váltó terén egy lehetőség létezett, ami egy 4 fokozatú kézi kormányváltó volt, aminek a fokozatait pont fordítva szerelték be, mint a Trabantokét. Ez azt jelentette, hogy 1-esbe úgy tesszük, magam felé föl, magam felé le 2-es, hátul fenn 3-as és lent 4-es. Rükvercbe a váltót kihúzzuk és magunk felé fölhúzzuk. És ha már ebben a videóban egy kétütemű Wartburgot mutatunk be nektek, szeretném megköszönni a De Agostini magazinnak, hogy támogatja a videó elkészítését. Legújabb sorozatokban egy Wartburg 353-as szerelhettek össze. A magazin és a modell kifejezetten az Agostini számára készült, és Magyarországon most vált elsőként elérhetővé. A modell ajtajai nyithatóak, beltere valósághű, ráadásul még az eredeti jelölések és emblémák is megtalálhatóak rajta. Az elkészült modell 1:8-hoz méretarányú, hossza 52,6, szélessége 20,5, magassága pedig 18,7 cm. Minden lapszám több részből áll. Megismerheted az 1950-es évektől egészen az 1990-es évekig tartó időszak legnépszerűbb automodelljeit, továbbá minden számban 2 oldalas Wartburg posztert is találsz, ráadásul a sorozat minden tagja összeszerelési útmutatót is tartalmaz. Miközben összeállítod a legendás modellt, érdekességeket olvashatsz az egykori keleti blokk legikonikusabb családi autóinak jellemzőiről is. A standard előfizetők plusz ajándékokat is kapnak, melyek között poszterek, egy praktikus gyűjtőmappa, illetve Wartburgos bögre és egérpad is szerepel. A kiszállítás a második számtól ingyenes. Kattints a leírásban található linkre, használd a Wartburg 353-as promókódot,
és lapszámonként 500 forinttal olcsóbban hozzájuthatsz, mint az újságárusoknál. Még egyszer köszönjük a De Agostininek, hogy támogatta ennek az epizódnak az elkészítését. Viszont most térjünk vissza a videóba. A legelején, még legény koromban nekem is Warburgom volt. 1979. novemberében jött a Warburgom, és hát ez azóta úgy megmaradt, volt némi kihagyás, de most újból a szerelem, meg a gyereknek is, az unokának is, úgyhogy azért foglalkozunk a Warburggal, meg hát szeretjük is. Hát az első Warburg az 79-ben jött nekem, még a rendszámát is tudom, PV2745 volt a rendszáma, ugyanez a sárga limuzin volt, hát az édesanyám összetörte. Utána még volt egy fehér Warburg, és ezt a kocsit is, ez 81-es, ugye egy pár évvel fiatalabb az enyémtől, úgymond új korától ismertem. Egy faluba volt ez a kocsi is velünk, és hát nemrég úgy döntöttünk, hogy akkor próbáljuk meg megvenni. Nagyon sokáig garázsba állt, egy 5-10 év között biztos. Úgy kérdeztem a fiamot is, akkor onnantól már rá kellett állni, hogy igenis meg kell venni. A sok állása után le voltak engedve a kerekek, és akkor vittünk kompresszort, adtak áramot, ott állt a garázsba, felfújtattuk a kerekeket, vittünk bele benzint, lábán mentünk vele haza. Most pontosan nem tudom mennyi, de körülbelül 5-10 év között a állásnál semmi baja nem volt a fékeknek is, se berohadva, semmi, azóta is működik minden. Most itt le vannak cserélve a küszöbök, újból van fényezve a kocsi, és azért voltak hibák ajtókáján, sárvédők, újak elől, tehát azért kellett rajta, mert akkor azért egy kicsit meglátszott. Nagyon szépen összehoztuk, a fiam segített, és most így néz ki. Az előző Warburgomot azt 75-ben kellett leelőlegezni, mert akkor régen ez úgy működött, hogy mindig néztük a teletexen, hogy állnak a kocsi sorszámai. Abban ugye minden típus ott volt. 75-ben előlegeztük le, és 79-ben 4 évet kellett várni akkor rá, hogy megjöjjön egy ilyen autó. Pontosan azt hiszem valami 65 000 forint volt az ára. Ezt az autót úgy találtuk, hogy végül is én ezt ismertem. Még annak idején én ott dolgoztam, a Afit Service volt akkor tájt. Valószínű, hogy a garanciális kötelező szervizét is még én csináltam ennek a kocsinak. Tehát ennek a történetét én vadonnat újkorától ismerem. Egy faluba volt velem a kocsi, ismertem a tulajt, ismertem a történetét az autónak, és ugye megöregedtek a tulaj, és akkor megvált tőle. Ugye ezekben a motorokban kétfajta főtengely van. A telesonkás főtengely, ilyen szerelt motorok, azok 50 lovasak, a kisebb sonkás, ami ugye a ovális sonkás, az pedig a 45 lóerős. Na most itt a hátulhűtőseknél utána jöttek a újabbak, amiben már más volt a homlokfal, és előre került a hűtő. De maga a karosszéria végül is ugyanaz maradt, némi eltérésekkel, sárvédőknél ugye ilyen kitüremlés, kicsit az állváz eleje itt más volt. Volt ilyen a padlóváltós kivitelbe is, még ha itt megnézik belül, a gumiszőnyegek is ugyanazok, mert itt a gumiszőnyegen már megvan a karika középen, mert ugyanez a gumiszőnyeg ment a padlóváltósba is, és itt már elő van készítve a nyoma a padlóváltónak. Hát a múltkor mentem a nejemmel a Mátrába, ment egy fiatal házaspár egy kis sráccal, a hölgy nem figyelt erre felénk, és a férje így megragadta a kezét, húzott rajta egyet és mutatott a Warburgra. Nekem egy Skoda Superbén van, de ha ezzel megyek, ezt jobban megnézik, mint azt. A felnik azért ilyenek, olyan fiatalabb Warburgosok, azok mindig azt mondják, hogy ugye forgatott felni. Azért ez nem egészen így van aki úgy csinálja, nem igazán jól, hanem ez csak szélesítve van, kijebb van téve. Ez úgy működik, hogy kell hozzá egy jó esztergályos, egy aránylag olyan nagyobb esztergapad,
és akkor szépen kiesztergálják a közepét, ami pont hegesztve van a külső részbe, akkor csak beljebb tevődik a belseje a felninek. És ezáltal ugye kijebb kerül, amin a gumi van. Ezek defektbiztos felnik, tehát körbe van rajta egy perem, itt kívülről látszik, ami azt jelenti, hogy ha defektet kapna, akkor a gumi nem nyomódik be középre, valamennyivel jobban irányítható az autó. Most, hogyha ezt megfordítják, ahogy mondják, hogy forgatott felni, ez a perem belülre kerül, és akkor már nem ugyanazt a stabilitást nyújtja. Mikor a filmfelvételen voltam, akkor mondták, hogy hoznak rá másik 4 kereket, ezt vegyem le, adjam el, majd hazajövök azokkal a kerekekkel. Mondtam, hogy hát nem, de hát ezt kicsinálta, ott érdeklődtek. Mondtam, hogy én, meg akartak győzni, hogy hát akkor csináljak már nekik is, adjak telefonszámot. Mondtam, hogy ne haragudjanak, de ezt magamnak megcsináltam, de én úgy külön nem foglalkozom ezekkel, hogy... Hát ez is régi dolog, ez a bólogatós kutya. Ahol dolgozom, ott volt névnapom, és a kollégáktól, kolléganőktől kaptam. Hát egy kicsit a könny is kiugrott, mert tudták, hogy megvan a Warburg jegyek, hogy akkor ez már idevaló. Ez már ilyen mostani új autókban nem igazán. Ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!